Sziasztok! Kiben nem merült volna fel már a gondolat, aki vagy a munkahelyén, vagy otthon a Barkács műhelyében vassal dolgozik, hogy vajon nem lehetne a sarokcsiszolónál, vagy a gyorsdarabolónál gyorsabban, sokkal halkabban és sokkal tisztábban vágni a vasakat, vagy nem lehetne a kizárólag egyenes vonalak helyett íves vagy bármilyen formákat is vágni a vasból. Hát a plazmavágó pont erre való. Az igaz, hogy egy egyszerűbb, olcsóbb plazmavágó is jóval többe kerül, mint egy sarokcsiszoló, és ezért nagyon sokan meggondolják, vagy egyáltalán nem is gondolnak rá, hogy nekik lehetne plazmavágójuk. Azonban az elmúlt években szerencsére egyre több olyan márka jött be Magyarországra is, akik kedvező, vagy legalábbis a korábbiaknál kedvezőbb áron kínálnak például plazmavágókat is. Ebben a videóban ezt a Weldingertől érkezett gépet fogjuk megnézni. Ez már nem egy alaptípus. Ez a gép 40 ampert tud, elvileg 20 mm-es anyagvastagságig lehet vele bármilyen elektromosan vezető fémet vágni. Már pilotívet is tud, tehát nem kell, hogy a fúvóka érintkezzen a fémfelülettel ahhoz, hogy létrejöjjön az ív. Ilyet az egyszerűbb gépek nem tudnak, ez már egy magasabb kategóriájú gép. Hogyha érdekel, hogy mit tud manapság egy viszonylag elérhető áru, de a funkcióiban már egész sokat tudó berendezés, akkor tartsatok velem ma is. If I bought you a mansion, you call it a one-room shack. Egy 3-4 méternyi ilyen meglehetősen combos gumírozott kábele van, ez jó. Van hozzá a csomagban egy ilyen tartozékkészlet, hogy egy jó darabig ne kelljen boltba futkosni a használat során, úgymond kopó alkatrészek, tehát 5 darab van, ilyen 5 darab elektróda, meg van benne 5 darab fúvóka, 0,9 mm-es fúvóka, meg van 2 darab ilyen csatlakozó, hát ezeket majd mutatom. Ez a gép ugyanis, ahogy a nevében is benne van, PS42 Pilot Pro CNC, tehát CNC vezérlést, tehát egy külső vezérléssel is működtethető. Az a helyzet, hogy ehhez bevallom, én nem igazán értek. A lényeg az, hogy ehhez a vezérléshez való csatlakozókat is kapunk a csomagban, annak, aki gépesítené a plazmavágóját. Azon kívül a csomagban van egy használati útmutató, mivel ezt nekem Németországból, a Weldinger központból küldték, ez egy német nyelvű használati útmutató. Én azért azt remélem, hogy aki a magyar webshopból rendel, annak magyar nyelvűt is adnak hozzá. Egyébként berakom majd a webshopnak a linkjét, hogy meg tudjátok nézni az összes technikai adatot, amit én esetleg nem mondok el. Van még a csomagban, ez rá is van írva, egy 4 méteres testkábel, egy ilyen megfelelő erősségű, egészen jó minőségű csipesszel, és hát ugye itt van maga a pisztoly, ami egyébként így ránézésre, felépítését tekintve ugyanolyan, csak nem fekete, hanem piros, mint az ESAB gépnek. Na, majd meglátjuk, hát ez a távtartója is egész hasonló. És akkor ezen kívül van még benne egy ilyen kis szerszámocska, amivel nem tudom, hogy mit kell szerelni. Ami már így a beüzemelés előtt feltűnt, és nekem tetszik, hogy itt az alján 4 ilyen nagy gumilába van, úgyhogy ez így ilyen remekül áll a lábám, és hogy gyárilag van hozzá egy ilyen vízleválasztós és nyomáscsökkentős
szelepe van, ahol a levegőt rá kell csatlakoztatni, tehát tulajdonképpen olyan kompresszorral is lehet használni, aminek nem állítható a kimenő nyomása, mert azért ezeknek a gépeknek, itt rá is van írva, hogy 3 és 4,5 bár közötti nyomásra van szüksége. Hogyha olyan kompresszorod van, amin eleve a kimenő nyomás állítható, akkor ott is be tudod ezt állítani, hogyha viszont a kompresszoron nem állítható, akkor ennek a gépnek ugye itt van egy saját ilyen nyomásszabályozó szerepe, tehát tulajdonképpen magán a gépen be lehet állítani a szükséges nyomást. Egészen különböző csatlakozója van a testcsipesznek, és egész különböző csatlakozója van magának a plazmapisztolynak, hiszen ugye itt levegőt is, meg az áramot is át kell, hogy tudja vinni. Úgyhogy hát igazából nem tudod elrontani az összeszerelést, ráadásul ezt is olyan a maga a csatlakozó, hogy csak egyféleképpen lehet beledugni, úgyhogy ezzel igazából nem tudsz hibázni. Hogy egyszer, aztán a testcsipeszt is. Egy bekapcs gomb, hol van? Itt hátul. Hát jó, mondjuk, hogy színes a kijelző, de maradjunk annyiban, hogy kétszínű, és ezzel a tekerőtyű gombbal lehet állítani 20 és 40 amper között az áramerősséget. A bekapcsoláskor egyből elindult egy hűtőventilátor, itt fújja ki, de úgy tűnik, hogy ez nem állandóan megy, ami egyébként egy pozitívum, mert vannak olyan egyszerűbb gépek, amelyeknek a ventilátora folyamatosan megy, és azért az elég idegesítő tud lenni hosszú távon. Nyilván ez csak akkor üzemelteti a ventilátort, amikor a hűtés miatt szükséges. Azért ez egy pozitív dolog. Na és még mielőtt használnánk, nézzük meg egy picit így közelebbről. A testcsipesz az egy ilyen eléggé erős, masszív, nekem ez teljesen rendben van. A pisztoly az egészen hasonló rendszerű, hasonló formájú, mint az ESAB, az látszik, hogy nem ugyanolyan gyártmány, tehát nyilván ez egy máshogy gyártott pisztoly, de formára, meg működésre, hogy itt ezt fel kell hajtani, és úgy lehet a működtetőgombhoz hozzáférni, meg hogy ennek a távtartónak, meg a fúvókának a formája is nagyon hasonló. Ugye ez egy olyan gép, azért ilyen a távtartója, sőt egyáltalán azért van távtartója, mert az egyszerűbb gépekkel ellentétben ennek nem szükséges, hogy a fúvóka érintkezzen a fémfelülettel, ebből adódóan a fúvóka sokkal kevésbé kopik, úgymond sokkal kevésbé olvad meg, sokkal kevésbé fogy, sokkal kevésbé károsodik, mint az egyszerűbb gépeknél, ugyanis ennek a nevében a pilot is szerepel, ez azt jelenti, hogy ez a valódi vágóív létrejötte előtt egy úgynevezett pilotívet létre tud hozni, anélkül, hogy érintkezne a fúvókának a vége a munkadarabbal, és ezáltal ez a pilotív már utána segíti a vágóívnek a létrejöttét, anélkül, hogy egy pillanatra is hozzá kellene érjen a fúvóka a munkadarabhoz. Ez a fúvókák szempontjából is egy sokkal nagyobb előny, hiszen a fúvókák jóval tartósabbak lesznek, így nem olvadanak el, nem fogynak el. Másrészt ez olyan szempontból is nagyon előnyös, hogy a hagyományos, egyszerűbb plazmavágókkal csak olyan anyagokat tudsz vágni, aminek a felülete maga vezeti az áramot, tehát egy fémtiszta fémfelületet tudsz csak vele vágni, de egy vastagabb rozsdarétegen vagy egy festékrétegen keresztül nem lehet vágni, mert szükséges maga az elektromos érintkezés a munkadarab és a fúvóka között. Az ilyen gépeknek viszont, aminek ilyen pilotíve van, majd látni fogod a vágás során is, nem szükséges ez, tehát valójában egy festett fémet vagy egy rozsdás fémet is lehet vele vágni, mert maga a pilotív az mindenképpen létrejön egy nem vezető felület irányába is, és ezutána már segíti a vágóív létrejöttét, nem szükséges hozzá az elektromos érintkezés. Azért ez egy sokkal jobb cucc, mint az egyszerű gépek. Ez kicsivel magasabb is az ára az ilyen gépeknek, de
Szerintem megérheti az ártöbbletet, mert egyrészt olyan dolgokat is tudsz vele vágni, amit a másikkal nem, másrészt meg sokkal kényelmesebb, sokkal könnyebb úgy dolgozni, hogy nem kell, hogy maga a fúvókát húzzad a felületen, hanem ez a távtartó a megfelelő távolságban tartja. Hát így nem tudom mennyire látszik, egy olyan 2 mm-re van körülbelül a fúvókának a vége a fémfelülettől. Show you a rainbow, babe. You would paint it black. You find your pleasure in feeling the pain. Itt van egy ilyen kis set gomb, amivel a 2 ütem és a 4 ütem között lehet választani, hogy milyen módon akarod használni. Ugye ez a 2 meg a 4 ütem, ez ugyanaz, mint a hegesztésnél. A 2 ütem az, hogy amíg nyomod a gombot, addig az ív működik, amikor elengeded a gombot, akkor megszűnik az ív. A 4 ütem pedig, hogyha benyomod a gombot, akkor létrejön az ív, amikor elengeded a gombot, akkor az ív továbbra is folyamatosan működik, és amikor újra benyomod a gombot, és újra elengeded, akkor azzal lehet úgymond kikapcsolni az ívet. Not a cloud in the sky. You can still find a way to make it rain. It can't be my loving. Ide betettem a másik plazmavágó mellé. Én az elmúlt több mint egy évben ezt az ESAB Handy Plasma 45i-t használtam. Hát itt azért elég magasra van téve a léc, úgyhogy a kis gépnek össze kell szednie magát, ha emellett akar bizonyítani, és másrészt azért ide tettem, mert ugye ide van kivezetve a kompresszornak a levegőcsatlakozója. Itt rá tudom dugni a gépnek a hátulján található csatlakozásra. Azért egy picit ez ilyen nem annyira nagyon stabil, mert ott marad a helyén, de picit olyan gyengének érzem ennek a rögzítését. Ez a Weldingernek egy magasabb kategóriájú gépe, az oldalára rá is van írva, hogy Professional. Ennek megfelelően több beállítási lehetőséget kínál, mint az alap legolcsóbb gépek. Ezzel a set gombbal lehet választani, ahogy már korábban is mondtam, a 2 és a 4 ütem között, meg van egy olyan állás, amelyben a levegőt folyamatosan fújja, és ezen kívül a tekerő gombbal, amivel a záraverősséget lehet állítani, ezzel a gombbal, ennek a benyomásával még lehet 2 funkciót állítani. Az egyik, az itt mutatja a gáz levegő utóáramlás
a hossza, ez 5 és 15 másodperc között állítható. Ennek azért van jelentősége, hogy minél gyorsabban lehűtse a pisztolyt, lehűtse a fúvókát, ezért az, amikor felforrósodik egy hosszabb vágás után, akkor nem károsodik, mert még a vágás, az ív megszűnte után még 5-15 másodpercig jön a levegő, és az visszahűti. A másik pedig, amit még ennek a benyomásával lehet állítani, az pedig a cut és a grid állás. A cut az a normál vágás, amikor egybefüggő fémfelületeket vágunk a géppel. Erre képesek az olcsóbb, legolcsóbb kategóriás plazmavágók is. A grid, ugye angol szó, rácsot jelent, az az állás viszont már egy más történet. Ebben a grid állásban tudja azt a gép, hogy akkor, amikor nem folytonos a felület, például egy taposórács, vagy egy lyukacsos lemeznek a vágása során, hogyha egy hagyományos géppel próbálod megvágni, akkor ott, ahol folytonossági hiány van az anyagban, ott mindig, mivel az elektromos érintkezés megszűnik, ott, ahol luk van, ott megszűnik azonnal az ív, és a gomb újbori benyomásával tudod létrehozni újra az ívet, és úgy tudod a lyuk után folytatni a vágást. Ebben a grid állásban viszont a gép folyamatosan fent tudja tartani az ívet, ott is, ahol anyagfolytonossági hiány van, ott sem szűnik meg az ív, hanem folyamatosan az ilyen lyukacsos vagy rácsos anyagokat is folyamatosan lehet vágni. Ezt is csak a komolyabb gépek tudják, ezen van ilyen beállítás is. És ezen kívül, ahogy már korábban mondtam, ez a gép CNC vezérlést is tud, tehát gépi használatra is alkalmas. Itt az elején van egy 4 tűs, a hátulján pedig van egy 2 tűs vezérlő csatlakozó. Sajnos én ehhez nem értek, úgyhogy ebben nem fogok tudni nektek bővebben belemenni, de minden esetre ezt a gépet akár már gépesítve, tehát rászerelve valami fajta automata mozgató berendezésre is lehet használni egy megfelelő pisztollyal, és olyankor ezeken a bemeneteken keresztül lehet vezérelni. Most láthattátok működés közben, igyekeztem mindenféle olyan anyagot vágni vele, ami a leggyakrabban előfordul egy barkácsműhelyben. Ugye, ahogy szó volt róla, ez a gép azért, mert pilotívet is tud, ezért nem csak sima, tiszta fémeket lehet vele vágni, hanem rozsdás, illetve festett anyagokat is lehet vele vágni. Nyilván ezeknél is kell egy valamekkora kicsi felületet megtisztítani, hogy a testcsip ezt rá tud csiptetni, hiszen azért létre kell, hogy tudjon jönni az áramkör, tehát a testcsip ezt egy tiszta helyre kell csiptetni, de teljesen jól vágta a rozsdás és a festett anyagokat is. A grid, vagyis rács funkciónak köszönhetően teljesen folyamatosan egy gombnyomással lehet ilyen lyukacsos, rácsos anyagokat is vágni. Ez is teljesen jól működik. Vágtam vastagabb anyagokat is, 10 mm-es lapos vasat is simán vitte, nyilván ott már a legnagyobb 40 amperes álláson, meg ott a levegő mennyiséget is, a levegő nyomást is állítani kell az anyagvastagság függvényében. A vastagabb anyagokat már érdemes a gép megengedett maximális 4,5 báros nyomásával vágni, és úgy teljesen jól viszi. Hát nyilván minél vastagabb az anyag, annál lassabban tudod mozgatni a pisztolyt, hogy szépen átvágja, de bőven lehet vele vágni. Egyébként az elméleti maximum a
vas anyagban 20 mm. A gépnek a mérete nagyon előnyös, tehát nagyon pici, és igazából a leírása alapján egy 6 kg az egész, tehát kis helyen elfér, könnyű kezelni, ilyen szempontból is szerintem nagyon rendben van. Hogy tudom-e ajánlani? Miért ne ajánlanám? Láttátok, hogy jól működik, minden tud, amit a leírásában állítanak róla. Az nyilván, ezt mindig elmondom, a gépnek a belsejébe én nem tudok belelátni, meg ha bele is látnék, akkor sem tudnám megállapítani, hogy milyen minőségű, milyen tartós alkatrészekből van, és ezért az élettartama mekkora lesz. Ezt nem lehet így kívülről megállapítani. Minden esetre az, hogy a Weldinger rámerte írni, hogy professional, az már azért a számomra azt sugallja, hogy valószínűleg ez a gép azért mérje a gyűrődést. Ez a Weldingernél egy közepes árkategóriájú plazmavágó, 14 plazmavágó van jelenleg a webshopjukban a saját márkájuk alatt. Nem tudom, hogy miért ilyen sok. A lényeg, hogy ez egy ilyen közepes árkategória, a tudás szintje meglehetősen magas. Hogyha szükséged van, vagy úgy gondolod, hogy ki tudod használni ezeket a funkciókat, a gridet, esetleg a CNC vezérlést, akkor szerintem ez a gép mindenképpen megérheti. Hogyha ezeket nem akarod, vagy úgy gondolod, hogy nem használnád ki, akkor ennél jóval olcsóbban, már ilyen 70-80 ezer forinttól lehet a Weldinger shopban plazmavágókat találni. Beteszem a shopnak a linkjét a videó leírásába, ott tudtok nézelődni. Mondom, 14 féle gép van náluk, úgyhogy ha másért nem, de érdemes megnézni, hogy milyen nagy a választék. Egyébként olyan gép is van, ami, hogyha nincsen esetleg kompresszorod, mert hát ugye a kompresszor az megint egy plusz tétel, hogyha külön meg kell venni. Az enyém az például 80 000 volt, ez egy elég nagy tartályos kéthengeres kompresszor. Viszont van olyan plazmavágó is, amiben be van építve, az egy jóval nagyobb géptestbe, egy jóval nagyobb dobozba, magába a gépbe van beépített kompresszor, és akkor nem kell külön kompresszort venni, szóval még ilyen is van. Mindegy, nézelődjetek a shopba. Én azt mondom, hogy ha valakinek ilyen viszonylag nagy tudású gépre van szüksége, akkor így a kipróbálás alapján ez éppenséggel nem tűnik egy rossz választásnak. Remélem, hogy ez a videó is hasznos volt a számotokra. Hogyha igen, szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy. Hogyha van rá lehetőséged, akkor a köszönet gombra kattintva anyagilag is támogathatsz, hogy a jövőben még jobb videókat készíthessek. És találkozunk legközelebb. Sziasztok! And if I leave you on something, let